Sziasztok! Konkrétan egyből már kezdtem is el az új videót, szóval ez a part 2, le fog lakni. Tök jó úgy kezdeni egy videót, hogy leesek. Remélem leesem. Azt remélem, hogy nem nyeri meg amúgy. Mondjuk a harmadik, hogyha nem esik le most mindenki, akkor a harmadik leszek. Az meg nem lesz. Ez lesz a sorozatunknak a második része, és most remélem nem esik le mindenki. De miért? Miért kell direkt elcseszni azt, hogy én legyek harmadik? Vaj. 50-es évvel 2000-et menni, hát ezt ki tudja megcsinálni, és 20 000 kell érted. Soha nem lesznek kb. Amúgy látjátok, hogy ugyanazok az emberek vannak, meg minden, szóval, ja, klasszik, amúgy mindig Strawberry Skinner vagyok, de még gyorsan nézek egyet. Hát nem erre, mert ezek már gatyák, tehát így azért a default még jobb, mint a tricera, úgy utálom. Nem tudom, akkor kidraukolt visszatesem, mert az Epic annyira nem adja a powert. Úgy néztem el. Ha látjátok, akkor még az embereken mindig, de hát látjátok, ha nem adja a powert. Szóval annyian jöttek újak, hogy megint reportolgatnom kell. Azért utálom, mert pártil előket, és akkor ne kelljen meg. Ó, essetek. Jó, nagyon szép. A TNT-s pitta, meg a Puff, aki híres lettem. De hogy így, ez a TNT-s pitta. Még rosszul néz ki, mi? Nem lett még mindig új update. Már. Úgy annyit láttam update-nek, hogy a labdát elnevezték, legyetek, hogy itt van egy Bob. Tehát ennyi lett az újítás, csak most pont nem látszik, mert ez valamilyen nem benne. Ott legyetek Bob. Amúgy ezt itt írja. Az update 2-ben van, és nem írja ki, hogy Bobnak nevezték, pedig annak nevezték el, na spinneljünk. Legyen meg az Aurora Power, nem jó. Na, nyilván csak annyi. Amúgy valahogy mindig ilyen 10-20-szal kicsit többet szoktam kapni. 15 óra múlva, az 30 órakor, ami nincsen, szóval reggel 7-kor, mert ma reggel 7-kor claimeltem be sajnos. Szóval, hát elkezdtem picit a beclaimelését, de nem baj. 7 óra 10-kor claimeltem kb, de ne! Miért? Ennyire hülyen nem lehetek, de most komolyan. Következőnek a klasszik lesz. Nem fogok középre menni, mert ma utálom, hogy mindig leesek, és az első körig nem maradok meg. Nagyon idegesítő. De utálom. Amúgy tényleg írjatok kérdezfelelek kérdéseket. Meg menj már innen ki a videómból. Istenem. Szóval írjatok kérdéseket. Meg mindent. Meg örülök, hogyha valahova fel tudok normálisan menni, mert innen gyádik. Így kérdéseket, és írjatok, hogy mit sorsoljak ki, mennyire menjetek meg. Az egész bázisomat odaadom. Amúgy ezt nem is tudom, kell. Tehát jelentkezzetek már. Olyan tovább, most így mit mondják. Na, ezt szeretem. 2-esbe csak szintlen. Oda mégsor így reálnak neki megyek. Easy. Portálba azért nem javaslom, hogy menjetek. Mert egyszerűen csak egy ember mehet bele, és lehet, hogy annyira nagy erővel mész bele, hogy úgy visszalök, hogy le is esel. Meg hát ugye nem menj a portál fele, mert valaki simán jöhet abból a retkes portálból, és bármikor elcsesződhet. Amilyen a 6. kör után utálom meg a játékot. Játékmódot. Olyan miért? Remélem most így ezt nem. Jó, adom. Őszintén. Egy kör még szabadon, de most kéne leessenek. Az a baj, ezt tilos kimondanom, mert tuti le fogok ilyenkor esni. De szerencsére nem, és egyébként le is esett. Hát mondjuk ez az Isten egy csodát, hogy egy ember leesik ebbe a game módba is. Alig létezik, szóval.
Most fog leesni, mi? Igen, nem? Azt fog leesni, igen. De ne. Ó, de utálom. Kicsi, rohadt kicsi helyen. Úgy utálom, bazeg, hogy... Ez most... Hát mi rám jön? Oh my god! Amúgy ezek most így egymásra rámennek, hát én addig itt elcsillelek, tehát én így jól vagyok. Köszönöm szépen. Menjetek egymásra. Nem áll. Nem áll, most rám fog jönni, de nem akarom, hogy rám jöjjön. Nehogy rám gyere. Nem megütlek. Köszönöm. Na végre! Végre meg tudom mutatni, hogy tudok nyerni. Mondjuk. Ilyet is nehéz mostanság. Nem tudtam látni. Na ezt most szeretem, hogyha valamit le is megy. Na, itt van egy ilyen hogyan ment, degenerált, vagy nem tudom milyen embert. Így, na, tudjuk a szabályt. Sarok, és nem megyünk középre. De most tudja, hogy mindenki nem középre fog menni, vagy? Hát persze! Amikor én ugye el akarok túlélni, persze, hogy nyilván akkor nem mentek, tehát hogy ez is csak véletlen lehet, biztos is. Jó, de végül is most nem annyira rossz azért. Leestek ketten. Jó, adom. Ha most nem jönnek rám, akkor fogom adni. Ja, bocs. Így tetszik, csak az a baj, hogy te itt nagyon durván rám fogsz jönni, és én azt nem akarom. Azt innen hogy menjek ki, érted? Sehogy. Inkább akkor már rámegyek. De... Mi a gyászom? Nem megyünk el? Gyászos. Aj, de hülye ez a csájos. Ezzel az agymentel voltam. Hű, itt olyan emberek vannak. Mennyire normáltalanok. Tényleg téged még nem is blokkoltalak. És köszönöm magamat is beblokkolna. Szerintem imádok blokkolni embereket. Erre nem tudok mit mondani. Én imádok blokkolni embereket. Most akármit mondani. Na várjál. De jó vagyok, és le is ejtettem valakit. Hát sorry, csajos, de azt se tudtam, hogy kit ejtetek le. És a nevéről tudom, meg skinjéről, de hogy melyik az. Remélem leesel. Köszönöm. Mi a gyász? Tehát ez mi? Ez mi, ha nem isteni csoda? Nem tudom, de most ez is, hát mit csinálsz te is? Még te be nem jössz a portálba, te nem vagy normál, de... De most kajak. De mi ez? Hát egyszer nagyon hülyék az emberek, egyszer valami normálisabbat össze tudnak hozni. Mi a gyász? Ezek is leesnek itt valószínűleg. Legalább egy leesettem úgy. Ha hárman vagyunk, az jó. Jót jelent. Mert akkor talán, hogyha most még valaki leesik, már pedig remélhetőleg lefog. De laggosan jöttek ezek, azt ezeket. Most fog összerakni. Rohadjak meg. Ne tudjátok meg, hogy mennyire utálom ezt. Amikor így rám jönnek. Ne tudjátok, mert ne. Hagyjál békén inkább. Csak most nással le mindenki. Szeretnék kapni végre valamit, nem csak 50 izét. Te itt mit csinálnak közben? De ne! Hát de ne! Persze, el kell cseszni azt is, hogy legalább egy harmadik helyet kapjak. Killemére nem kapok olyan 100-et. Mindegy. Hát jó lett volna, ha nem cseszik el. De mindegy. Figyeld, most bemennék középre. Megmeleljem.
De nem fogok bemenni középre, mert mindenki középre megy. Na végre egyszer kikerülöm a gyászos összeesküdéseket. Vagy nem tudom, ez már mi, de hogy én így... Nem tudom, 0 XP pedig amúgy van. Nagyon szépek vagyunk, kérem szépen. Bubblegumba jó kéne amúgy, mert azt szeretem. Az nem rossz annyira. Jaj, de szépen kikerültem a fülesét. Jaj, de nagyon. 4. kor és 4-en vagyunk, ugye? Ez pont így lett kiszámolva amúgy. Nem amúgy, mindegy. Mi történik? Valaki essen már le. Hát mondjuk, hogyha így haladunk, akkor nem leszek annyira boldog. Én inkább erre megyek 1-esbe. Köszönöm. Hű, hogy lerakta. Az precíz volt a cső. Az precíz volt. Bár most mondjuk félek. Jaj, nehogy jó, ne, csak És még izése leszek 3. sem, mert a más csajos utána esett le. De! Yes! Még 175, nem annyira sok, de... Örülök. Jobb, mint a semmi. Ami most próbálom behozni a videóknak a nagyon durva lemaradását, mert én amúgy az előző hétre annyi videót kiterveltem, szülinapi vlogokat, meg minden, de nem tudtam megcsinálni, szóval sajnálom. Én még tényleg mit is akarok most csinálni. Na mindegy, tehát, hogy nagyon durván sajnálom, de tényleg nem volt rá időm, hogy elfelejtettem. És itt volt, nem tudom, néha így nagyon lusta vagyok ilyen videózás szempontjából, szóval sorry, hogyha azt mondom, hogy minden nap lesz videó, és nincsen 1 hétig, vagy 2-ig, de próbálok azért gyártani, csak nem mindig érek én se rá, meg minden, szóval tényleg próbálok minél több videót így. Amikor van időm, előre felveszek 3-4-et, ki tudjam tenni egy nap, vagy pár nap alatt, de így amikor van időm, például amikor most van időm, akkor így felvegyek egy pár darabkát, mert jaj, jó, mert tényleg tudom, hogy nagyon gonosz vagyok veletek, hogy nem utazok ki videót, de short videókat viszont teszek ki, szóval azt nem mondhatjátok, hogy nincs, mert azt azért pár perc alatt meg tudom csinálni, azt egyszerűen azt megoldom. És megcsinálom short videókat. Azokat szoktam. Azokat nem annyira hanyagolom el, de a videókat sem hanyagolom el, csak nincsen idő. De a shortokat, meg ma biztos, hogy ki fog kerülni 3 darab short, vagy 2, vagy egy legalább. Tehát, hogy az most azért... Most azért nem tudjátok azt mondani, hogy nem rakok ki elegendő videót. Vagy tudod, mi a baj? Most előbb rám fog jönni. Thank you. Nem lesz hely, vagy nem tudom, ki kéne valakit lakni. Na mindegy, tehát most visszatérve a videókra tényleg próbálok egy csomót, de egyszerűen nem vagyok rá képes. Ugye? Tehát egyszerűen nincs időm, picit lusta is szokottam lenni, szóval sorry. Sorry guys. Miért nem tudtok leesni? Ezt megkérdezhetem? Köszönöm szépen, hogy nem kapok semmit. Majd ennek a videónak most vége, vagy buffolok, le tudjak menni. Tehát, hogy ennek a videónak most vége van. Jövök a 3. részt, egyből veszem fel. Bye!